Hi everyone, hope you will. In today's video, I'm going to talk about imperative sentences. A mai videóban a felszólító mondatokról fogok beszélni. Stop. Have a nice day. Join us for dinner. Please open the window. Imperative sentence is a sentence that tells somebody to do something. I tell you what to do. That somebody doesn't have to be another person. When you use voice commands with virtual assistants such as Alexa or Google Assistant, you're using imperative sentences. For example, Alexa, stop the music, or Google, set a timer for 10 minutes. These type of sentences are widely used in our daily lives. For example, at home, at school, at work, on public transport, or at many other public places. A felszólító módokat ugye akkor használjuk, amikor valakinek mondok valamit, hogy mit csináljon. Ez nem kell, hogy egy valódi személy legyen. Ezeket a mondatokat használjuk, amikor virtuális asszisztenssel beszélünk, például az Alexához beszélek, vagy pedig a Google asszisztenshez. Nekik is inkább utasítunk, vagy kérjük őket, hogy csináljanak valamit. Ezeket a mondatokat széles körben használjuk a hétköznapi életben, akár otthon, a munkahelyen, az iskolában, publikus helyeken, vagy például a tömegközlekedésben kiírva látjuk őket, stb. I'm going to talk about 6 types of imperative sentences. The first one is when we make a request or invitation. Ezeknek a mondatoknak 6 típusáról fogok beszélni. Az első az, amikor valamilyen kérést fejezek ki, vagy meghívok valakit, invitálok. Please come to my party. The second type is when we offer advice. A második típus, amikor tanácsot adunk valakinek. Consider taking a taxi home. The third one, when we issue a command. A harmadik, amikor valamit követelünk. Come here right now. The fourth type is warnings. Watch out. Ez azt jelenti, hogy vigyázz. We can also use imperative sentences when we give instructions. Amikor útbaigazítást adok valakinek, például az utcán valaki megkérdezi tőlem, hogy hol találja a bankot, és akkor elmondom, hogy menj egyenesen, és a sarkon fordulj jobbra. Go straight and turn right at the corner. And the last one I'm going to mention is wish. I wish something to you. For example, have a nice day. As you can see from the examples, the typical form of an imperative sentence is a verb without a subject. These bossy verbs are in the present tense. The subject is obvious and has therefore been removed from the sentence. Ezeket a felszólító mondatokat alany nélkül használja az angol. A magyarban sem tesszük hozzá az alanyt, viszont a taragozásnál kiderül, hogy kihez vagy kikhez beszélek. Tehát, hogyha magyarul mondanék példát, üljetek le, vagy üljenek le, vagy pedig ülj le. Itt az igéhez kapcsolódó ragozásból kiderül, hogy kihez vagy kikhez beszélek. Vannak olyan felszólító mondatok is a magyarban, amiben nincsen ige, például vigyázz, lépcső, kihajolni, tilos. Ezekben például nincsen alany. Az angolban egyáltalán nincsen alany, talán egyedül az everybody, vagy everyone. Tehát everybody sit down, please. Kérem mindenkitől, hogy üljön le. Ilyen előfordul. De a legtöbbször valóban hiányzik az alany a mondatból. Ez azért van, mert nyilvánvalóan a szituációból kiderül, hogy kihez vagy kikhez beszélek, és ez nem kíván további magyarázatot vagy alanyt a mondatba. Alright. Next, let's check some photos. I ask you to try to form an imperative sentence. Let's see the first one. What would you say here? Most mutatok pár képet, és próbáljátok magatoktól felszólító mondatokat alkotni. Itt az első képnél például mi lehet az, amit mondok, vagy akarok mondani a kutyának. Például, hogy ülj le. Angolul sit down. Let's see the next one. Nézzük a következőt. Keep off the grass. Or you can also say don't step on the grass. The second sentence is a negative form. Don't. Mondhatsz tagadó mondatot is. Ne lépj a fűre. Number 3. Nézzük a harmadikat. Oh. I would say here, give me the money. Add ide a pénz. Next one. So this is a contract. Ez egy szerződés. A talal kell írni az alján.
Sign here. Itt írd alá. Next. Kapcsold le a villanyt. Turn off the light. Very good. Okay, what can this be? Wash your hands. Mosd meg a kezed. And this one? Don't drink alcohol. Ne igyál alkoholt, vagy pedig alkoholt inni tilos. One last thing I want to talk about before we say goodbye. Recipes. I'm quite a foodie myself. I like to talk about food. But this is not really about me, but about imperative sentences that we use in the kitchen, especially when we read instructions for a recipe. Ilyen felszólító mondatokat a konyhában is használjuk, főleg akkor, amikor egy receptet követünk, és az alapján főzünk. Legtöbbször a receptekben nincsenek írva teljes mondatok, hanem utasításszerűen szerepelnek. Ezeket is úgy hívja az angol, hogy imperative sentence. Ezek is ebbe a kategóriába, ebbe a felszólító csoportba tartoznak. Now, here's a challenge. Take a look at these imperative sentences and try to guess the recipe. What popular food is it? The answer will be in the description box. Próbál kitalálni, hogy ez minek a receptje, a választ beleírom a leíró dobozba a videó alá. Okidok, we reached the end of the video. Thank you so much for being here. Thank you for watching and listening. Köszönöm, hogy itt voltatok. Ha tetszett, lájkoljátok, osszátok meg, vagy iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le a következőről, és találkozunk a jövő héten. I'll see you next week. Have a lovely day. Bye for now.